kérjük az utolsó szerzőnket, Thomas Williams-t, hogy mesélje el az ő történetét. Köszönöm szépen, jó estét kívánok, Thomas Williams vagyok, és nagyon szépen köszönöm a meghívást. Nyelvész vagyok, az STA angol tanszék adjunktusa vagyok, de ami inkább idevágó, amerikai magyar vagyok. Az én cikkem vagy fejezetem a családomról szól. 56-ban kivándorolt az anyukám, 89-ben visszavándoroltam én, és arról szeretnék mesélni. 4 részben. 1. Gyerekkorom. 1963-ban születtem, édesanyám magyar-amerikai, Washingtonban nőttem fel, sajnos, nagyon sajnos nem sikerült magyarul tanulnom gyerekkoromban. Pedig anyukám mindent megtett, ami tőle telt. Magyar meséket olvasott nekem, és rögtönzött angol fordításokat is készített hozzájuk. Például, amikor a Rózsa királyfit olvasta fel, lebilincsett a fiatal herceg történetének ellenállhatatlan borzalma. Gonosz óriások miszlikbe aprították, és nem is csak egyszer. Anyukám Hardy Margit volt. 1928-ban született Budapesten, és az orvosin tanult ott, amikor kitört az 1956-os forradalom. Úgy tanult meg angolul, hogy alig hallotta a nyelvet. Ő maga mesélte, hogy egyszer nagy árat fizetett azért, hogy megtanulja egy angol szó stílus árnyalatát. Az első amerikai munkahelyén nagyon jó fej főnöke volt. Így anyukám egy őszinte reakcióval így kiáltott fel több másik alkalmazott előtt: "Oh, Mr. Jackson, you're such a fairy." Magyarul, jaj, Mr. Jackson maga egy tündér. Ez szegény anyukám részéről szívből jövő bók volt, és persze nem is sejtette, hogy a fairy erősen pejoratív szó lehet, kb. Langyi, így el lehet képzelni a meglepetést, amit kiváltott. Szerencsére Mr. Jackson valóban tündér volt, és nem is haragudott rá. Amerikába utazva. A családom 1956-ban hagyta el Magyarországot. Amikor Sopron felé tartottak, a vonatból látták, hogy az állomás tele volt szovjet katonákkal. Ezért a másik oldalon szálltak le, hogy elkerüljék őket. Másnap Bécsbe utaztak, hogy intézkedjenek az amerikai nagykövetségen. Más magyar menekültekkel együtt vonatra szálltak, amellyel végül Bremerhavenbe utaztak. Útközben minden állomáson tömegek vártak őket, akik élelmiszert és egyéb ellátmányt adtak nekik. Bremerhavenben szálltak fel egy hajóra, amelynek a neve General W.G. Hahn, avagy Generál V.G. Hahn volt, de szegény tengeri beteg utasok a Generál végig hányra keresztelték át. Ami csodálatos példája a humor erejének, amellyel az ember megbirkózik a nehézségekkel. Az utolsó rész, nagyapám. Nagyapám Hardy Kálmán volt. 1892-ben született Pécset, és a Tengerész Akadémián tanult. Az első világháborúban kitüntették, később tiszt és diplomata lett. Majd politikatudományból doktorált. Egyszer a Szegedi Tudományegyetemen is tartott egy újkori magyar hadtörténelem kurzust, ugyanott, ahol én is, mi is több évtizedet tanítunk. Miután nyugdíjba vonult, dolgozott az emlékiratain, és évtizedeken át levelezett Márai Sándorral. Részt vett Magyarország 1944-es kísérletében, hogy külön békét kössön a Szovjetunióval.
Ennek eredményeként letartóztatták, majd Sopron kőhidára szállították, és halálra ítélték. Miközben ő és a többi halálra ítélt fogoly a fellebezésük eredményére várt, Magyarország nyilas vezetője, Szálasi Ferenc egyik lelkes miniszterét, Kovarcz Emilt küldte Sopron kőhidára, hogy siettesse a kivégzésüket. A sors sötéten komikus fintora, hogy Kovarczot hetekig minden nap olyan könnyen leítatták soproni borral, hogy végül a kivégzések elmaradtak. Ezután a fogolyokat a közeledő szovjet csapatok elől egy majdnem 500 kilométeres kényszermenetelésre indították. Az amerikai csapatok érkezésekor végül a nagyapám Németországban kötött ki, ahol az amerikai katona hírszerzés kihallgatta. Később tanúként hallgatták meg a Nürnbergi perben, majd végül 1951-ben érkezett az Egyesült Államokba. Magyar és német nyelvet tanított a Georgetowni Egyetemen, ahol édesapámnak ő volt a német tanára. És mivel nagyapám szokása volt a csoportjait vacsorára meghívni a családi lakásukba, végül az ő közvetítésével ismerkedett meg anyukám és apukám. Köszönöm szépen!